Jó reggelt kívánok, Tiszaújváros! Elnézést a késésért. Jó reggelt, Borsod megye. Hallottam, hogy Ónódról is vannak. A trónfosztó országgyűlés helyszínéről 1707-ből. Köszönöm szépen Tiszakesziről, és köszönöm szépen, hogy ennyien eljöttek. Nem tudom, hogy hányan voltak, vagy látták esetleg a tegnapi miskolci rendezvényünket. Köszönöm szépen, fantasztikus volt ismét Nyíregyháza és Debrecen és Pécs és az összes nagyváros után, és persze a kis települések is fontosak. Köszönöm, hogy itt lehetek, nagyon régen voltam itt, gyönyörű ez a Székelykapu, és nagyon rendezett a városuk. Az az igazság, hogy
nem biztos, hogy ezt várja az ember, hogyha Voldemort vagy nagyurak földjén jár, vagy Koncsópik a Kons család földjén, de hát tudjuk, hogy ez nem Tiszaújvároson múlott, megmúlik általában, ez egy teljesen más város. Az az igazság, hogy önök szerencsések, még ha nem is érzik magukat mindig annak, ez a város nagyjából rendben van, így úgy tudom. Nyilván ez adottság. Nyilván ez adottság, és ez régen is egy kiemelt város volt, van egy csodálatos fürdőjük, van egy csodálatos sportéletük, és talán még úgy, ahogy az egészségügy is rendben van. De azért van itt is egy-két dolog. Ugye készül a MOL-nak ez az új nagy beruházása. Mi is ennek a neve? Poliol, igen, Nomen Stomen, Poliol. És ugye itt is az a helyzet, mint az országban oly sok helyen, hogy több ezer külföldi vendégmunkás készíti, hogy aztán ott azt fogja, hogy ők fognak-e dolgozni, az egy más kérdés, de rengeteg városban, Debrecen, Nyíregyháza és kisebb településeken is azt látjuk, hogy amikor jönnek ezek a beruházások, a MOL mondjuk legalább valamennyire magyar, de amikor jönnek a kínai, amerikai, francia, német multicégek, épülnek a munkásszállók, Debrecenbe, csak Debrecenbe 40 000 külföldi vendégmunkást hoznak egy éven belül, vietnámi, Fülöp-szigeteki, tájföldi, akiknek a 99%-a férfi lesz, és el tudják képzelni, hogy egy Debrecen méretű városban, amikor a város köré 40 000 külföldi gazdasági bevándorlót hoznak, ugye az a kormány, amelyik állítólag a bevándorlás ellenes élharcos itthon és Brüsszelben is, el tudják képzelni, hogy milyen társadalmi hatása lesz ennek, és nem csak társadalmi feszültséget fog szülni, hanem még jobban leveri a magyar egyébként is nagyon alacsony bérszínvonalat. Több mint 500 000 honfitársunk él most is külföldön, inkább közelíti már szerintem az 1 milliót a számuk. Több 10 000 magyar gyermek születik Berlinben, Londonban, Bécsben, Madridban. Nem a családdal nőnek fel, nem a nagyszülőkkel és a barátokkal nőnek fel. És hogyha ez tényleg folytatódik, és tényleg erre az útra lép a kormány, hogy mindenhova vendégmunkásokat hoznak kívülről, ide azt hiszem törököket, ukránokat hoztak az építkezéshez, Debrecenbe meg, ahogy mondtam, vietnámi, Fülöp-szigeteki munkásokat hoznak, akkor egyrészt lesz egy feszültség, de tényleg ez egy olyan út, amiről nem lehet aztán letérni. Ez egy drog. Látjuk a nyugat-európai országokat, hogy hova jutottak ezzel, és nem a gazdasági fejlettségre gondolok, hanem a társadalmi feszültségekre. Ez azt fogja eredményezni, hogy lejjebb megy a vérszínvonal még ennél is, még több magyar fiatal és középkorú fog arra kényszerülni, hogy Nyugat-Európába menjen dolgozni, vagy Amerikába, vagy még messzebbre, hogyha egyébként gyermeket akar vállalni. Tehát ezt szerintem mindenképpen meg kell akadályozni. Egyrészt nyilván ez a multicégeknek érdeke, hogy minél olcsóbb munkaerő legyen, minél kevesebb munkavédelmi szabályt kelljen betartani, minél enyhébbek legyenek a környezetvédelmi szabályozások, legyen az szó akkumulátorgyárról, vagy másfajta vegyipari gyárról. És érdeke persze az ilyen Voldemort-féle nagyuraknak, a táskás embereknek, akik egyrészt részesülnek a gyárépítésekbe, földkisajátításokban, és utána a munkaerőkölcsönzőkbe, a külföldi munkavállalók behozatalába, de nem érdeke a helyi lakosságnak, és úgy nem érdeke általában az ország gazdaságának sem. Mindenki tudja, hogy nem attól leszünk egy virágzó ország, hogy összeszerelőüzem leszünk, vagy akkumulátorgyarmat. 100 éve megmondta Klebersberg Kuno, hazánk legnagyobb hatású közoktatási minisztere, hogy a Magyarország akkor lesz boldog és kiegyensúlyozott ország, hogyha a kiművelt emberfők országa lesz. Nincsenek igazi ásványkincseink, ugyanis nekünk egyedül az oktatás, a tanulás az a kitörési pontunk, amivel megváltoztathatjuk Magyarország jövőjét, és pontosan ezt a területet persze az egészségüggyel, szociális üggyel rombolta le és rombolja folyamatosan a kormány. Pont azt a területet, ami az unokáinknak, a gyerekeinknek egy kitörési pont lehetne. Úgyhogy ezen nyilván változtatni fogunk. Ha jól hallottam, akkor ez egy kivételes hely, Tiszaújváros, mert itt bejelentették előre, hogy a magtárak védőszentje, a brüsszeli utcai harcos ide fog érkezni május 14-én. Ez nem szokásos ma Magyarországon. Nem szokásos, gondolom az üzembe jön nyilván, de legalább előre bejelentették a dátumot, mert ugye jelenleg rejtegetik,
és helikopterrel érkezik, és a fideszes polgármestereknek is csak fél órával előtte szólnak, hogy a főnöknek főzzenek egy kávét, és riadóztassák a fidelitásos statisztákat, meg a családtagokat, hogy készülhessen olyan fotó, ahol legalább 20-30 ember van, és tömeget képeznek, és úgy csinálnak, mintha ez rendes, nyilvános kampányesemény lenne. Szóval érezzék magukat megbecsülve, hogy legalább egy dátum van. Nyilván nem fog ide a főtérre eljönni önökkel találkozni, hogy megkérdezzék. De ha jól tudom, az üzem sincs még kész, tehát igazából nem tudom, mit fog átadni. De ha az információim igazak és nem csalnak, akkor már ott is vannak a beépített emberek, akiktől majd megkérdezi a főnök, hogy ez a gép hogy működik, ez az olajos, nem tudom micsoda. De nincs még semmi kész, tehát majd úgy kell fölvenni, mintha már egy működő üzemről lenne szó, de hát ez is csúszik már. Nem tudom mennyi, legalább egy év van hátra, de mivel nincsen egy év hátra a választásokig, ezért nyilván most kell átadni ezt a fantasztikus üzemet, amire egyébként 12 milliárd forint beruházási támogatás és 28 milliárd forint adókedvezménnyel támogatta a kormány. Ez csak azért érdekes, egyébként nyilván örülünk annak, hogyha egy legalább részben magyar cég, egyébként tőzsdei cég, tehát nem magyar, de örülünk annak, hogyha támogatják, és örülünk annak, ha vannak új üzemek, és ezzel új munkahelyeket teremtenek, de ha jól értem, itt pár száz munkahelyről van egyébként szó. Még annyiról sem. Azt se tudjuk, hogy a helyieknek ebből lesz a munkahelye. Azt tudjuk, hogy Hernádi Zsolt MOL vezérigazgatónak ez biztos jó, és hát ők jó viszonyt ápolnak, ugye Esztergom egyik ura, szállodákkal, mindenféle befektetésekkel, az unokaöccse Esztergom polgármestere. Szóval ezek ilyen egy brancs, ezt tudjuk jól. Nekik biztosan jó Balatonparti szállodákat építenek állami milliárdokból. Úgyhogy ők itt jól el lesznek biztosan május 14-én. Azért, hogyha egy mód van rá és idejük engedi, akkor esetleg látogassák meg ezt a... Bár van egy olyan érzésem, hogy hermetikusan le lesz zárva a környék. Na, még a büfé se nyit ki, szóval... Igen. Szóval érdekes dolgok ezek. Tegnap elmondtam Miskolcon, és igazából a fő üzenet az, két fő üzenet van. Az egyik sajnos negatív, a másik pozitív. A negatív ez a 20 év, az, hogy tényleg 2004-ben beléptünk az Unióba, kaptunk azóta 40 000 milliárd forintot, és itt a Gyurcsány-Orbán 20 év alatt odáig jutottunk, hogy egyébként egy relatíve jó helyzetben lévő éltanuló státuszból, ahol 2004-ben voltunk, ugye a legfejlettebb csatlakozó ország voltunk Csehországgal együtt, eljutottunk mára oda, hogy az Európai Unió második legszegényebb és a legkorruptabb országa vagyunk hivatalosan, és hogyha semmi változás nem történik, akkor pár hónapon belül még Bulgária is lehagy minket. Szoktak azzal viccelni a fideszes nagyurak, hogy 2030-ra utolérjük Ausztriát. És ugye távol álljon tőlem a bezzeg romániázás, de szerintem kezdjük kicsibe és próbáljuk meg Romániát először visszaelőzni. Jártam ugye a román határ mellett is, ma Magyarországról járnak át Romániába dolgozni az emberek, nem fordítva. Viszont a románok, és Romániában mennek át vásárolni, mert sokkal olcsóbb minden, viszont a románok jönnek át hozzánk ingatlant venni, mert hogy néptelenik el a magyar vidék, és pár millió forintért lehet ingatlanokat vásárolni, mert mennek ki Nyugat-Európába a magyar emberek. Ma 220 000 lakatlan, részben romos épület van a magyar falvakban. Úgy, hogy ez a kormány azt hazudja magáról, hogy vidékpárti, családbarát, gyerekbarát és keresztény. 220 000 romos ház van, elöregedik, elnéptelenik a magyar vidék, és amikor Orbánék 2010-ben átvették a hatalmat, akkor 750 000 családi gazdálkodó dolgozott a magyar agráriumban, ma 250 000. 14 év alatt sikerült leharmadolni ezt, úgy, hogy közben 17 000 milliárd forint agrárpénz érkezett az Unióból. Azért ez egy eredmény szerintem. És ők a vidékbarát, családbarát, agrárbarát kormány. Úgyhogy ez a rossz hír, és nyilván beszélünk az egészségügyről, oktatásról. A jó hír viszont, és én szeretnék a jó hírre és a reményre koncentrálni, hogy ezt lehet másképp csinálni. Vannak jó példák. Nem tudom, mikor jártak Szlovéniában, Lengyelországban, Csehországban. Ezek ugyanonnan indultak ezek az országok, vagy még lejjebbről. Lengyelország kifejezetten szegényebb ország volt, mint Magyarország.
És nézzék meg, és nem azért vannak jóval előrébb, mert a lengyel gazdák többet dolgoznak, mert a lengyel földek jobbak, vagy a lengyel vállalkozók kreatívabbak, innovatívabbak, szorgalmasabbak, hanem azért, mert ott olyan kormányok voltak pártállástól függetlenül, amelyek tényleg mondjuk a lengyel vagy a szlovén gazdákért, vállalkozókért, családokért dolgoztak. És bizonyára önök is láttak, már találkoztak itt a boltokban lengyel tojással, lengyel sajttal, lengyel sörrel, sőt, ami a vége a történetnek, Szabolcsban lengyel alma van. Miről beszélünk? Nem is kellene többet kérdezni, hogy mi volt ez a 20 év vagy 34 év, hogy milyen módon lett minden elrontva. És ez csak egy példa tényleg. Tehát azt szeretném mondani és üzenni, hogy van más lehetőség, lehet másképp csinálni. És ugyanebben a 20 évben az uniós pénzeinknek a nagy részét ellopták, vagy teljesen felesleges presztízs beruházásokra, térkövezésre, ilyen-olyan épületek felújítására ment el, vagy lombkorona sétányokra. Ugye három is van, én jártam egy lomb nélküli lombkorona sétányon Nyírszentmihályon, de megtudtam, hogy a 20 kilométeres körzetben 3 van. Mindegyik, egyik egy fideszes országgyűlési képviselő Tassóhoz, a másik a fideszes megyei közgyűlési alelnökhöz, a harmadik pedig a fideszes polgármesterhez köthető. És mit ad Isten, mind a 3-nak egyszerre pattant ki a fejéből ez az ötlet, ugyanazzal a vállalkozóval egy ugyanolyan kinézetű lombkorona sétányt sikerült elkövetni, de nyilván a Nyírszentmihály a leghíresebb, hiszen ott kivágták a fákat, és egészen szürreális. Ezt elmesélem, van egy nagy kilátó, azt is uniós pénzből csináltak pár éve, ami 50 méterre volt a lomboktól. Tehát itt nagyon jól lehetett látni a szép öreg fáknak a lombjait. Akkor kitalálták, hogy kell egy lombkorona sétány belül, a fákon belül, viszont ugye, miután a polgármester azóta már úgy magyarázza az a dolgot, hogy Brüsszel tehet róla, mert Brüsszel sokáig ült a pályázaton, ami megpályázták ezt a pénzt a lombkorona sétányra, ezért a fák már így vágáséretté váltak, és azt ki kellett mindenképpen vágni, nem tudom miért kell mindenképpen kivágni egy fát, úgyhogy tarvágással kivágtak mindent, megérkezett a pénz, vagy a jóváhagyás a pályázatra, megépítették a lombkorona sétányt ilyen pusztába, úgyhogy most ott van egy kilátó 50 méterre, mellette egy új lombkorona sétány, és hát tavaly még nem voltak fák, idén ültettek, vannak ekkora fák, és hát azt mondta a polgármester, hogy 2 év múlva ott már lesz lombkorona. Ugye, én nem vagyok szakértő, bár a Kertészeti Egyetemre felvételiztem, de a helyi gazdája az erdőnek azt mondta, hogy ez ilyen 15-20 év, és akkor már tényleg ott lesz. Ezt csak azért meséltem, hogy nyilván nem ez a legnagyobb beruházás, ez 60-100 millió forint körül van, de hogy rengeteg ilyen van, és azt szeretném önöknek mondani, hogy nem csak így lehet csinálni, és most jön még egy 7 éves uniós ciklus, sok ezer milliárd forint fog Magyarországra érkezni. Ha ezeket a pénzeket jól használjuk föl, és tényleg nem korrupcióra folyik el a nagy része, értelmes projektekre megy, a magyar egészségügybe, a magyar oktatásba, és elsősorban a magyar vállalkozók, kis és közepes vállalkozók, a magyar gazdák megerősítésére megy, akkor van még egy esélye Magyarországnak arra, hogy ebből a gyarmati, tényleg összeszerelő üzem státuszból kitörjön. Ha ezt nem jól használjuk föl, akkor valószínűleg elég sok ideig ebben maradunk, mert a magyar költségvetés bármennyire is lesz majd jó helyzetben, bár most éppen a legkatasztrofálisabb helyzetben van 34 éve, akkor sem lesz önmagában annyi fejlesztési lehetőség, mint az uniós pénzekkel. Úgyhogy én tényleg azért örülök annak, hogy ez alatt a másfél hónap alatt úgy tűnik, hogy bármerre járunk, egyre többen vagyunk, és egyre több embernek nyílik ki a szeme, áll föl, és mondja azt, hogy nincs hova hátrálni, mert tényleg nincs hova hátrálni. Tehát ha ezt a 7 éves ciklust is, ezeket az uniós pénzeket is a Voldemort félék, a Simonka félék, a Boldog félék, a Konzsófi félék, a Csöbör közpénzvaló Katalin félék fogják kezelni, akkor esélytelen az, hogy egyébként az unokáink és a gyerekeink itt maradjanak, és egy normálisabb, boldogabb országban éljenek. Ma a 18 éves fiatalok közül minden második azt tervezi, hogy vagy kimegy külföldre folytatni a tanulmányait, vagy kimegy külföldre dolgozni. Mert hogy nem lát itt perspektívát, főleg vidéken, a kisebb településeken egyszerűen nincs olyan munkahely. Van az önkormányzat, van a közmunka, meg van egy-két fideszes, neres oligarcha, akik ilyen feudális nagyúrként, alispán, főispán élnek ott, fenyegetik az embereket,
zsarolják az embereket. Nem tudom, hogy itt mi a helyzet, Borsodban még nem beszéltem annyit az emberekkel, de voltam ugye Békésben, Baranyában, Tolnában, Vas megyében, Veszprém megyében, Hajdúbiharban, Szabolcsban, és most itt vagyok, és mindenhol elmondták, hogy hogyan fenyegetik az embereket, kormányhivatalokban, önkormányzatoknál, közintézményekben, kórházakban, iskolákban, hogyha például kimernek jönni a Tiszapárt rendezvényére, akkor másnap nem kell bemenni. Orvosokat fenyegetnek, alig van orvos, alig van ápoló a magyar kórházakban, és képes egy kórház igazgató vagy egy kórházi vezető fenyegetni a saját kollégáit. Nyilván nem önszántából, hanem megkapja az ukázt a központból. És akkor egy pillanatra az egészségügy, mindenki jár kórházba, szakrendelőbe, háziorvoshoz, látja, hogy milyen helyzet van. Egészen kriminális, ahol a magyar egészségügy tart, főleg ha figyelembe vesszük ezt a 40 000 milliárd forintot, aminek egy része tényleg azért jött, hogy ezek az intézmények megújuljanak, új diagnosztikai berendezések legyenek, és úgy általában új egészségügyi ellátások. Középkori ispotályszerű állapotok vannak egy csomó kórházban, itt egyébként a Miskolci megyei kórházban, a Semmelweisben és a Vasgyári kórházon ne is beszéljünk, mert az már 15-20 éve úgy nézett ki, mint egy elhagyott orosz laktanya. Én ott jártam az ex-feleségemmel, hát egészen kriminális volt, és a gyereket vittük be, kitört ablakok, vaságyak, lepedő nélkül, ilyen egészen elképesztő, de most már a többi kórház is jut erre a sorsra, átvette több kórháznak a kezelését egy-két neres cég, nem működnek a liftek, az ápolók az operáció előtt vagy után ölbe viszik a betegeket a lépcsőn föl és le, nem működnek a légkondik a műtőkben, 35-40 fok van néha nyáron. Van olyan beavatkozás Magyarországon 2024-ben, amiben 7 év a várólista, nem 4, 7. Nem is érti az ember, tehát ezt elmondja egy európai polgártársunknak, vagy magyar ember, az valószínűleg nem értik meg. Egészen kriminális, de hogyha túléli a beteg a várakozást, a cipelést, a 35-40 fokot a műtőbe, akkor kap egy zsömlét, egy kemény zsömlét és 2 szelet párizsit. 2024 kis vajat lehet, egy kis kocka vajat is kap hozzá. Szóval itt tartunk 2024-ben, és mi azt mondjuk, hogy ez nem normális, és egyre több ember hiszi el. Persze megy a propaganda, folyik a csapból is, és mint egy ilyen párhuzamos valóság, egy párhuzamos reality van ma Magyarországon, mint a próbál a magyar kormány a közmédiával, a TV2-vel, az Origóval, a megyei lapokkal, az Indexel, a Hír TV-vel, a Demokratával, a Mandiner nevű szennylapval. Egészen elképesztő csomag ez, ami a kezükben van. 1309 milliárd forintot költöttek 5 év alatt propagandára, egyes emberek ellehetetlenítésére, lejáratására, közösségek tönkretételére, ellenségképek kreálására. Nem tudom, hogy feltűnt-e önöknek, hogy mióta Magyar Péter megjelent a színen, Soros Gyuri bácsi szabadságra ment. A migránsok nem ostromolják a déli határkerítést, Brüsszel is nyugiban van, úgyhogy most nyilván én vagyok, akire egyébként két és fél hónapban kb. 2 milliárd forintot költöttek a lejáratásomra, hogy elnézést kérek önöktől is, mert ez mehetett volna a kórházakba, iskolákba, WC papírra, szappanra, fürdő. Hát nem, valószínűleg nem ment volna, akkor éppen valószínűleg más járattak volna le. De minden esetre látták, hogy mi történik. Először voltam megkeseredett, szerencsétlen helyzetben lévő ember, aztán nőverő, pszichopata, később Gyurcsány Ferenc és a baloldal bábja, aztán háborúpárti, dollárbaloldali politikus, most éppen itt az óriás plakátokon vagyok, az Európai Bizottság Ursula von der Leyennek a bábja, akit egyébként Ursula von der Leyen, Orbán Viktor 5 éves, az ő javaslatára, az ő szavazatával választották meg az Európai Bizottság elnökének, de ez nem zavarja meg abban, hogy most azzal kampányoljon, én vagyok a bábja, akkor még nem sejtette, hogy Ursula von der Leyen Soros György bábja. Ma már rájött, hogy az, de köszönöm Rogán Antalnak az óriás plakátokat, egy smokingba, csokornyakkendőben kellőképpen elegáns vagyok, jó a kép. Úgyhogy Gábor Zsazsától is tudjuk, hogy rossz reklám is reklám. Rossz reklám is reklám, de a viccet félretéve egészen elképesztő, hogy nincs nekünk egészségügyi minisztériumunk, nincs oktatási minisztériumunk, nincs környezetvédelmi minisztériumunk, viszont van egy propaganda minisztérium. Tehát már a neve is egyébként szürreális, ilyen Goebbelsi, a náci Németországhoz hasonló. Ezt azonnal meg fogjuk szüntetni. Tegnap elmondtam, hogy ha a Tiszapárt felhatalmazást kap, most először június 9-én az európai parlamenti választásokon, ez egy sorsdöntő választás lesz, azt el kell mondanom, hogy milyen jelzést küldünk ennek a hatalomnak.
Mi azt látjuk, hogy napról napra többen vagyunk, tényleg, ugye azt mondták először, hogy a Tisza párt, a Tisztelet és Szabadság pártja, és Magyar Péter az egy média hack, egy ilyen belpesti, egy úri fiú, aki nem érdekel senkit vidéken, és az ellenzéktől is ezt halljuk 14 éve, hogy hát igazából ezt a kormányt nem lehet leváltani ilyen körülmények között. Ezt a propagandát nem lehet áttörni. Vidékre nem érdemes lemenni, mert a vidéki embereket nem érdekli a politika. A fiatalokat nem érdekli a politika. Na most másfél-két hónap alatt egészen más látunk azt, hogy minden nap egyre többen vagyunk, és tényleg egyre többen mondják azt, hogy elég volt. És a propagandáról is annyit. Természetesen itt van most is, és van nagyon sok ember, aki ma is csak a propagandát látja, és abból tájékozódik. De higgyék el, hogy egyre kevesebb van. És ebben szeretném a segítségüket kérni, mert ettől félnek a legjobban. Abban tudnak nekünk segíteni, hogyha elmennek és beszélgetnek minél több emberrel, ismerőssel és ismeretlennel, a buszon, a piacon, a munkahelyeken, az iskolákban, ha nem okoz krízist, akkor családi ebédeken és vacsorákon, hogy van remény, hogy lehet ezt másképp csinálni, hogy ne higgyék el azt, amit el akarnak hitetni 14-20 éve, hogy itt két oldal van, Gyurcsány és Orbán. Ne higgyenek ennek a mesterséges megosztásnak, hogy vidéki, fővárosi, baloldali, jobboldali, ateista, hívő, fiatal, idős. Nem. Mi mind egyébként a szívünk mélyén mindenki, itt Tiszaújvárosban, de Záhonyban és Őriszentpéteren is a szíve mélyén egy boldogabb, élhetőbb Magyarországot szeretne, és mi mind elsősorban magyarok vagyunk. És nem konzervatívok, nem szocialisták. Szóval ezt próbálták elvenni tőlünk, ahogy megpróbálták elvenni, vagy kisajátítani a nemzeti jelképeket, a szavak jelentését, nem. Ezeket már sikerült visszavennünk, és erre büszke vagyok, hogyha mást nem is értünk el. A szellemet már a palackba visszazárni nem lehet. Nem lehet. Miénk újra a zászló, a magyar embereké a kokárda, és igen, mind büszke magyar emberek vagyunk, és bármit is állít a propaganda, bármit is mondanak el naponta 10-szer fizetett hirdetésekben. Nem vagyunk háborúpártiak. Minden magyar ember békepárti. Nincs olyan magyar ember, aki háborúpárti lenne. Hiába mondják el naponta 100-szor, hogy a békepártja a Fidesz, hogy a békeszíne a narancsárga. Semmi mással nem kampányolnak, hiszen mivel is kampányolnának? Az európai rekorder inflációval, azzal, hogy 20%-kal csökkentek a nettó bérek, az egyébként alacsony bérek, hogy Európa második legszegényebb országa vagyunk, hogy Európa legkorruptabb országa vagyunk, hogy lerohasztották az egészségügyet, hogy tönkretették a tanárokat, hogy menekülnek a tanárok, az én gyerekem osztályfőnöke is elment pizzafutárnak, mert nem tudja eltartani a 3 gyerekét. És nem csak a fizetés, Mi azt várjuk el a tanároktól, hogy a gyerekeinkből, unokáinkból kreatív, nyitott, a világra nyitott, az életre felkészült, fantáziadús, de egyébként kritikai gondolkodásra képes, életre nevelt fiatalok legyenek. És pont ezt veszik el a tanárainktól, ebben nyomorítják meg őket, státusztörvénnyel, klikkel és hasonló mamut szervezetekkel, a sztrájkjog elvételével. Hogyan várhatjuk el egy megnyomorított tanártól, hogy a gyerekeinket ilyenné nevelje, amit mi szeretnénk. Úgyhogy amint lehetőségünk lesz rá, visszaadjuk az oktatás szabadságát, a tanári pálya megbecsültségét, a szabad tankönyvválasztást, és igen, meg fogjuk reformálni a közétkeztetést, mert jelenleg a gyerekeinket és az unokáinkat szeméttel etetik. Ahogy a kórházban is moslékkal etetik az embereket, 3 neres oligarcha kezében van ma Magyarországon a közétkeztetés. És azért, hogy ők évente pár 10 milliárd forintot kivegyenek ebből is, ezért képesek a magyar gyerekeket szeméttel etetni. Ma a magyar fiatalok a legelhízottabbak, a legegészségtelenebbek az egész Európai Unióban. 25%-uk kórosan elhízott. És ez nem csak egy egészségügyi kérdés, ez egy lelki kérdés, mert ez kihat később a pszichés, lelki állapotra, a párkapcsolatokra, a tanulmányokra, a munkára, mindenre. És azért, hogy egy pár neres oligarcha egyébként ebből is meggazdagodjon. Beszélnek arról, hogy mi olimpiai nemzet vagyunk, és valóban büszkék vagyunk az olimpiai bajnokainkra és a világbajnokainkra, de közben alig van magyar ember, a lakosság 3%-a, aki rendszeresen napi szinten sportol.
Látjuk, hogy milyen egészségügyi állapotban vannak a magyar emberek, hogy milyen az átlag életkor. És össze lehet hasonlítani egy Belgiummal, amelynek alig van olimpiai bajnoka, de 80-90%-a az embereknek sportol. És örülünk, hogy vannak stadionjaink. Én nem vagyok a stadionok ellen, de sokkal fontosabb lenne az, hogy legyenek grundok, hogy legyenek olyan sportpályák, és talán Tiszaújváros is jobban áll. De Budapesten néha több kilométert kell menni, hogyha az ember csak úgy akar menni egyet focizni a gyerekeivel, vagy futni, vagy úszni. Mert ezek nincsenek. Vannak a nagy giga létesítmények, van az 5 kiemelt sportág, ami kapja a TAO pénzt, ömlik a pénz, veszik belőle a jeepeket, magánrepülőket, én nem tudom mire költik, de például a vívás, a kajakkenu. Rosszul van valaki, bocsánat. Van esetleg itt orvos vagy ápoló? Itt van? Itt van a mentő. Pillanat, uram. Bocsánat, igen. Köszönjük a segítséget a 2 civil mentőtisztnek, akik itt voltak. Reméljük az időben lesz. Elvileg jön a mentő, és beviszik az urat majd Miskolcra, gondolom. Innen is jobbulást. Ha valaki rosszul érzi magát itt a napon, akkor inkább menjen az árnyékba, de tényleg nagyon meleg van, főleg az idősek, elnézést. Szóval, akkor az egészségügyet most hagyjuk egy kicsit. Az az igazság, amit az elején kezdtem mondani, hogy nem működik a magyar állam. Tehát ez a fő probléma, hogy se az egészségügyben, se az oktatásban, se a szociális ellátásban, se a közlekedésben. Ha önök meggondolják azt, hogy ez a 40 000 milliárd forint, ami az Unióból jött, az hol van? A borsodi utakban, a borsodi iskolákban, az intézményekben, a szociális ellátásban, az európai bérekben, vagy az európai nyugdíjakban. Nyilván nem. Valahol van ez a pénz. És valószínűleg ez
magántőke alapokban, jachtokban, repülőkben, kastélyokban, hotelláncokban, sok ezer hektár földben, agrárcégekben, belgrádi irodaházakban, médiabirodalomban, bordói borászatban van. Ma Magyarország egy családi részvénytársaság. És azt javasoltuk tegnap Miskolcon is, Nyíregyházan is, Debrecenben is, hogy most június 9-én küldjünk egy erős jelzést, hogy eddig is ne tovább, és reméljük mielőbb meg lesznek az országgyűlési választások, és ott pedig közösen önökkel, tiszaújvárosiakkal, miskolciakkal, zsolcaiakkal, ongaiakkal és sok millió magyar emberrel osztassuk már fel közösen ezt az Orbán, Tiborcs, Mészáros részvénytársaságot, és kérjük vissza a magyar emberek pénzét. Szeretnénk teljesen másképp csinálni, felnőtt emberként kezelni minden magyar állampolgárt, kötni egy társadalmi szerződést önökkel, szakértőkkel, az érdekeltekkel, tanárokkal, ápolókkal, mérnökökkel, buszsofőrökkel, energetikai szakemberekkel, minden területre elkészíteni egy programot, hogy tudják a magyar emberek, hogy mire szavaznak, hogy mit vállalunk 1 év múlvára, 5 év múlvára, 10 év múlvára. Ne az legyen, mint a Fidesznél, hogy az a kampányszöveg, hogy folytatjuk. Mit? A lopást, a propagandát, a hazugságot, mindenki átverését, saját magunk becsapását, nem. Hanem legyen konkrét program. És tudja azt mondani egy magyar ember, hogy én valamire szavazok, nem csak valami ellen szavazok, hanem hogy van egy cél az unokáinknak, a gyerekeinknek. Tudják, hogy rengeteg feladat van az első 24 órában. Igen, Rogán Antalt ki kell dobni a Karmelitából, oda kell tenni az egészségügyi, oktatási ügyi minisztert, be kell lépni az európai ügyészségbe, a korrupció minden válfajával szemben zéró toleranciát kell hirdetni, meg kell kérni a Fidesz alapító, jelenleg legfőbb ügyészként regnáló Polt Pétert, hogy fáradjon ki az irodájából, ha nem akar, segíteni kell neki, és kell választani egy új legfőbb ügyészt, aki majd politikai befolyásolástól mentesen látja el a láthatóságot Magyarországon. Vissza kell szereznünk a közmédiát, meg kell szüntetni az állami propagandát. Tegnap bejelentettem Miskolcon, hogy 10 napja van a magyar közmédia vezetőinek, a 100 milliárdokból tartott közmédia vezetőinek, hogy megmondja, hogy mikor, melyik nap, hány órára jelenjen meg a többi listavezető és Magyar Péter, hogy végre 15 év után legyen egy nyilvános, élő politikai vita Magyarország múltjáról és jövőjéről a köztelevízióból. Innen is üzenem Dajcs Tamásnak, a Fidesz listavezetőjének, aki azt mondta, hogy kiáll nyilvános vitára, bár nem őt hívtam ki, hanem a miniszterelnököt és Gyurcsány Ferencet, mert azt akartam volna megkérdezni tőlük, hogy beszéljenek arról a magyar embereknek, hogy hogyan lett Magyarország a második legszegényebb és a legkorruptabb ország 40 000 milliárd forint után. De persze a két bátor Sir Robin bátran elfutott, és elküldték maguk helyett Dajcs Tamást és Dobrev Klárát. És ugyan én Dajcs Tamással nem nagyon akarok beszélni, mert nem érdekel a marihuánának a legalizálási lehetősége semmi, de vállalom ezt is, hogy Dajcs Tamással vitatkozunk, ma végre bemehetünk a köztelevízió élő adásába, hogy valóban eljusson mindenhova, azokhoz is az igazság és a remény és a valós alternatív üzenete, akik ma még csak a propagandát kénytelenek nézni. Úgyhogy várom Dajcs Tamás válaszát, hogy hajlandó-e Rogán Antallal közösen, akik irányítják a közmédiát, odahatni az MTVA vezetőinek a 3. kerület Kunigunda utcába, ahol 100 milliárdokból élnek és készítik a propagandát, hogy adjanak egy időpontot. Lehet a meccs előtt, a meccs szünetében, a meccs után. Én ott leszek, de mondják meg, még 9 napjuk van válaszolni arra, hogy mikor mehetünk be. És ha nem válaszolnak, akkor sok ezren fogunk oda menni, és addig nem fogunk hazamenni, amíg nem olvassák be a magyar emberek követeléseit, vagy nem engedik be a listavezetőket élő, egyenes adásba vitatkozni. Tőlem Hajdú Áfacsaló Péter is lehet a műsorvezető. Nekem teljesen mindegy, de élő, egyenes adásba követeli magyar emberek milliói, hogy bemehessünk
És arra hívom föl az ellenzéki pártvezetőket és listavezetőket, jelesül Dobrev Klárát, hogy ne asszisztáljon Deutsch Tamásnak és a Fideszhez, és ne mondja azt, hogy majd mi tartunk máshol vitát, Partizánon, RTL Klubon, ATV-n, nem. Először a köztévébe megyünk, és ha az a vita megvolt, akkor bárhol vitatkozom Dobrev Klárával, Gyurcsány Ferenccel, Mencert, Bohóc Tamással, Deutsch Bohóc Tamással, bárkivel. De addig nem. Úgyhogy innen is utána, hogy 9 napjuk van. Én nagyon remélem, hogy belátóak lesznek, és lehetővé teszik azt. Egyébként nonsens az Európai Unióban 2024-ben, amit a közmédia művel. Hazudnak reggel, hazudnak éjjel, hazudnak minden hullámoszon, akkor is hazudnak, ha kérdeznek. Megrendeztük az utóbbi évek legnagyobb politikai demonstrációját Budapesten, 100 000-es tömeg volt. Egy szót nem adtak belőle élőben, és a híradó 50%-a arról szólt, hogyan gyaláztak minket, embereket, engem, akik részt vettünk, hogy ez miből kerül, soros ügynök, dollár baloldal, és semmit nem adtak le belőle. Megrendeztük 34 éve a legnagyobb politikai vidéki demonstrációt Debrecenben. Ott voltunk minimum 20 000-en. És kijöttem a közmédiában, hogy néhány száz ember bóklászott a debreceni Kossuth téren. Ez van, és ezt megmerik tenni ma Magyarországon, valahol Európában. Elég volt. Innen is üzenem a közmédia vezetőinek, hogy ez nem csak jogszabályi, ez büntetőjogi felelősség. Hazudnak éjjel, csalnak, lopnak, hazudnak, és félrevezetik, dezinformálják a magyar embereket. Félelmet keltenek, asszisztálnak a kormány félelemkeltő politikájához. Migránsokkal, háborúval és minden egyébről, és az igazságot elhallgatják. Régen volt egy köztelevízió, amiben Öveges professzor tanított, amiben Bálint gazda tanított, amiben jogi esetek volt, amiből lehetett tanulni. És ma is ez lenne a köztelevízió feladata. Egyrészt, hogy tájékoztasson az igazságról. A hír szent, a vélemény szabad, de a hír szent. És hogy tanítsa a magyar embereket, edukálja, környezetvédelemre, egészségtudatosságra, a világról. Nem tudom, volt egy, hogy is hívták a földrajztudóst, aki nem, a magyart, na mindegy, eszembe fog mindjárt jutni, TV2-ben szokott mostanában lenni, és ugye, igen, igen, Juhász Árpád, ilyenek voltak régen a köztelevízióban. És most mi van helyett? Ez propaganda, propaganda, propaganda. Mint a náci birodalomban vagy Észak-Koreában. Na mindegy, egy szónak is 100, a vége 9 napjuk van. Van egy számláló, azt mutatja, hogy hány másodperc, hány perc, hány nap, szóval igyekezzenek, mert telik az idő és az idő pénz. Szeretném kérni még egyszer a segítségüket, hogy tényleg eljusson az üzenet mindenhol, minél több emberhez. Tudják önök is, hogy egyre többen vagyunk, és én megígérem önöknek, hogy a Jóisten segítségével bárhogyan is gáncoskodnak, bárhogyan is működik ez a lejáratú propaganda, minket nem fognak megfélemlíteni, és azt kérem önöktől, hogy önök se féljenek. Van 100 ügyvédünk legalább. Ha bárki bármilyen de azt önök is tudják, hogy a Jóisten csak annak tud lottöltöst intézni, aki vesz lottószelvényt, tehát azért tenni is kell érte, és nyilván bízni kell, hogy van remény és hit. És arra szeretném így zárásként megkérni önöket, azután, hogy elmondom itt is, de azt már mindenhol elmondtam, hogy milyen vérlázító, hogy 12.200 forint a családi pótlék, és 2013 óta nem nyúltak hozzá. Ez ugye Európában 10-szer ennyi. Ezt mi kezdeti lépésként meg fogjuk duplázni, infláció követővé tesszük, mint ahogy az is elfogadhatatlan a 24-ben, hogy van több mint 400 000 olyan idős honfitársunk, akiknek a nyugdíjjuttatása a létminimumhoz sem elég. Vannak, akiknek 27 000 forint, van, akinek 32, de olyan ember is van, akinek 8 000 forint a nyugdíjjuttatása. És úgy, hogy önhibáján kívül a nagy részének, önhibájukon kívül nincs 40 év ledolgozott munkaviszonya, vagy beteg gyereket ápolt, vagy idős hozzátartozót ápolt, vagy nem jelentette be a munkáltatója, vagy jogszabályi változás van. Több mint 400 000 ilyen honfitársunk van. Szerintem teljesen megengedhetetlen ez. Nyilván nekik segíteni fogunk, egy kezdeti lépéssel, nem lesz rögtön Kánaán, tehát én nem fogok Ausztriát és űrállomást ígérni. Ugye tegnap hallottuk Nagy Márton gazdaságfejlesztési minisztertől, hogy mi az űriparban is előre törünk, és hogy magyar embert a Marsra, vagy nem tudom, az űrbe. Van egy javaslatuk szerintem, hogy mi lenne jó Farkas Berci utódjának, de viccet félretéve, rengeteg teendőnk van, devizahitelesek, végrehajtói korrupció,
a kata megszüntetése, a rendvédelmi szervek nyugdíjazásának ügye, rengeteg ügy, az ápolók, a szociális szférában dolgozók, megalázóan alacsony bére, az egyszülős családok, a beteg gyermeket nevelő családok, akiket mind megaláznak, tényleg egészen vérlázító létminimum alatt élnek ezek a gyerekek és ezek a szülők, rengeteg teendő van. Én azt szeretném önökből kérni tényleg, hogy bízzanak abban, és valahogy fogjunk össze, csináljuk meg. Június 8-án, ha lehet, találkozzunk a Hősök terén Budapesten, ahol megrendezzük a valaha volt legnagyobb politikai demonstrációt, hogy megremenjenek a Karmelita ablakai, és ha segítenek, akkor június 9-én a választás napján közösen beverünk egy hosszú, ám de annál vastagabb szöget a NER koporsójába a választási eredménnyel. Itt is azt szeretném önöktől kérni, mint mindenhol, hogy ugye nem tudjuk, hogy jobboldali vagy baloldali áll önök mellett, vagy titkos ügynök, vagy civilruhás rendőr, de bízzanak egymásba, fogják már meg egymás kezét, és közösen üzenjük meg a Karmelitába a nagyuraknak, hogy nem félünk tőlük, emeljünk föl a kezünket, és üzenjük meg Budapestre és Miskolcra, mindenhova, hogy lépésről lépésre, tégláról téglára visszavesszük a hazánkat, és közösen építünk egy új, békés, demokratikus, európai és lehetőleg élhető Magyarországot. Köszönöm, hogy eljöttek! Talpra magyarok! A haza minden előtt! Köszönöm szépen, hogy eljöttek! Köszönöm. Igen, és itt találkozunk a Hősök terén június 8-án 14 órakor. Köszönöm szépen! Van egy vendégkönyvünk esetleg, ha üzennek, hogy tele van, bocsánat, már írtak bele. Köszönöm. Nagyon köszönöm a 10 óráit. Nagyon kedves, köszönöm szépen, nagyon kedves. Pillanat. 220 kilométerről, Kiskunlagszázáról is kaptunk földet, nagyon szépen köszönjük. Ha van esetleg egy rövid kérdés, akkor azt meghallgatom, mert aztán... Horváth Sándor vagyok. Először is köszönöm szépen mindenkinek a nevében, hogy gyorsan segítettél. Egy valamiben kíváncsi lennék a pocakosra, hogy ő ezt hogy vitte volna végbe. A kérdésem az lenne, hogy egy önkormányzati választás után hogy fogsz viszonyulni azokhoz az önkormányzatokhoz, ahol a tiszapárti szavazók kisebbségbe fognak kerülni. Mert lesznek ilyenek, akárcsak most itt Tiszaújvárosban is, hogy nem volt fideszes vezetés, és a jelenlegi hatalom az ezekre az önkormányzatokra úgy tekinteni. Nem szeretnék olyan támogatásokat, hogy tényleg 40 centis kilátó, tó fölötti vagy akármi, mert azért egy szerencsés helyzetben vagyunk, van egy ipar, amit fizetünk rendesen, és van iparűzési adónk, de 3 milliárd forintot elvesznek tőlünk minden évre azért, hogy a kisebb településeket fejlesztjük. És ez tök jó dolog lenne, de akkor ne az Adrián vegyünk kikötőt, meg jachtokat. És igazából azt mondom, hogy viszont ez a kérdéshez, meg azokhoz a szavazókhoz, akik kisebbségben. Köszönöm szépen, hát a Tiszapárt nagyjából mindenhol kisebbségben lesz, mivel végül nem indítunk megyei listákat sem, pedig oké, rendben, mert ugye csak azt hadd mondjam el, rengeteg aláírás volt, és nagyon köszönöm a segítséget, minden megyében bőven összegyűjtöttük az aláírásokat, több tízezer aláírást, nagyon sok önkéntes munkája volt benne, és végül azért döntöttünk így, mert utolsó pillanatban olyan információkat kaptunk, hogy a jelöltjeink között vannak fideszes, DK-s, ilyen szatellitpárti, ellenzéki jelöltek, akiket azért akartak a listára föltenni, hogy később lejárassanak minket mindenféle bűncselekmények gyanújával. Úgyhogy végül úgy döntöttünk, hogy várunk 5 évet, és fontosabb az emberek bizalma, és az, hogy a Tiszapárt tiszta maradjon, megyünk az európai parlamenti választáson, és Budapesten néhány kerületben és egy fővárosi listát tudunk állítani,
és néhány vidéki városban tudunk egyébként polgármesterjelölteket, civil polgármesterjelölteket támogatni. De hogy a kérdésre válaszoljak, az önkormányzat ez egy tágabb kérdés. Ugye a Fidesz itt is mit csinált? Tulajdonképpen elvett mindent az önkormányzatoktól, hatásköröket, először a hatásköröket, ugye egészségügyi intézményeket, oktatási intézményeket, közlekedést, vízi közművet, rengeteg mindent kiüresítette az önkormányzatokat, majd a következő forrásokat is elvonta, ahogy említetted, az iparűzési adó egy részét is elvonja, és szolidaritási adót vett ki, és egészen elképesztően módon megváltoztatta az önkormányzatiságot. Ma jelenleg igazából, ha őszinték vagyunk, szinte üres az önkormányzat. A megyei önkormányzat teljesen üres, de a települési önkormányzaton egy polgármesternek vagy egy helyi képviselőnek szinte nincs hatásköre. Az jó, hogy itt járkál önök között, és legalább vele találkoznak, nem úgy, mint a brüsszeli utcai harcossal, tehát számon lehet kérni egy polgármester, de igazából nem nagyon van érdemi ráhatása a saját városában vagy településén lévő egészségügyi intézményekre, oktatási intézményekre. Mi visszaadnánk a hatásköreit az önkormányzatoknak, mert abban hiszünk, hogy mindent azon a szinten kell eldönteni, ahol az emberek találkoznak a problémával, és felelősséget is kell mellé természetesen tenni az önkormányzatnak, visszaadni a forrásokat, a hatásköröket, de az egész Európai Unió így épül föl, szubszidiaritás, dereguláció, tehát hogy mindent olyan szinten nem kell föltolni mindent a Lázár Jánoshoz, vagy a Karmelitába, hogy ott dőljön el. Tudjuk, hogy miért csinálják, hát így könnyebb lopni. Hogyha a közbeszerzéseket központosítják, összevonják az állami cégeket, összevonják az önkormányzatokat, így egyszerűen egy gombot kell megnyomni, vagy egy emberre kell letárgyalni Voldemortnak és társainak. Válaszul a igazi kérdésre természetesen az egy nonsens és elfogadhatatlan dolog, hogyha más színű egy önkormányzat, mint a kormány, akkor ezért büntetik mondjuk az adott települést. Ilyen nincs, tehát szerintem ez alap dolog. Tudom, hogy van, és ugye az a baj, hogy ehhez rengeteg polgármester asszisztál rám. Ugye a vidéki kis települések többségén civil polgármester volt, de a Fidesz megüzente, hogy ha ti nem lesztek fideszes polgármesterjelöltek, és nem csatlakoztok ezekhez az uniós beszerzésekhez, ugye ahol történt a Simonkáiknál, meg sok helyen Szabolcsba, akkor nem lesz támogatás. És ehhez ők asszisztáltak, és ahelyett, hogy belállt volna 1000 polgármester, és azt mondta volna, hogy ezt akarja a Fidesz, és mi ellenállunk, mert egy szabadságszerető nép vagyunk, ehhez asszisztáltak, és voltam tegnap Szerencsen, és ugye ott is van egy polgármester, aki a Fideszből lépett ki, elvileg ott összebalhéztak, de amikor jött a Konzsóki-féle választás, akkor megmondta, hogy őt kell támogatni, mert hogyha nem kormánypárti országgyűlési képviselő lesz, akkor rossz lesz a városnak. Szerintem ez rossz hozzáállás. Mert valóban rossz lesz, na de ha azt minden polgármester ellenállna, és a többsége a polgármesternek nem fideszes, akkor ezt nem lehetne. A válasz az, hogy természetesen nálunk ilyen nem lesz, mert ahogy minden magyar gyermek egyformán fontos, ezért a családi pótlékot meg kell emelni, ezért nyilván minden vidéki vagy akár fővárosi ember egyforma. És nincs ilyen, hogy valaki ilyen színű vagy olyan színű. A magam szempontjából az én véleményem az egyébként, hogy egészen magas lakosság számig is lehetnének csak civil jelöltek az önkormányzatokban. Teljesen feleslegesnek tartom a pártpolitikát egyébként kis településeken, de még egy ekkora városban is. És örömmel látom egyébként, hogy ha valamiben hozzá tudunk járni, a Tiszának volt egy olyan hatása, hogy egyre több civil áll föl, és egy rengeteg civil jelölt indul most az önkormányzati választásokon megyei jogú városokban is. A megyei listákat is sikerült állítaniuk, és szerintem ez a jövő. Az önkormányzatiság az inkább egy civil munka, és ezt a pártpolitikát ezt meg hagyjuk meg szerintem Budapesten. Nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttek, jó egészséget kívánok, és várjuk Önöket június 8-án Budapesten, és június 9-én pedig megyünk vissza hozzátok, legalább tegyünk egy nagy lépést befelé. Köszönöm szépen, hogy eljöttek, köszönöm. 5 perc múlva el kell indulni. Tegnap ott voltam, előtte ott voltam, én meg már a szabadságon tegnap este ott voltam, és
Nagyon jó. Akkor meggyőző. A válasz. Jó, de akkor sok sikernek. Ki volt? Köszönöm.